Hello emberek! Hú, ez nagyon B-turbós volt. Üdvözlök mindenkit! Egy retro FPS-t akartatok látni a szavazás alapján, én pedig pont egy retro FPS-t fogok nektek most bemutatni, de előtte legyen egy kis kvízjáték. Melyik játékra gondolok? 4 fős csapat tagjaként, modern fegyverekkel, egy zombis fertőzöttes környezetben kell különböző objektívákat megoldani. Annyit segítek még, hogy L betűvel, mint Lajos kezdődik a játéknak a neve. Mondom, mindenkinek megvan, mondjuk egyszerre. Last Rights. That's right. Nem a Left 4 Dead találta fel ezt a műfajt, 11 évvel megelőzte a Last Rights, és nézzük is. Az Ocean fejlesztette és adta ki a játékot 1997-ben. Amerikában Dawn of Darkness néven jelent volna meg ez a cím, végül azonban csak Európában és Last Rights néven került forgalomba. A név jelentése az utolsó kenet, amit a katolikus papok adnak a haldokló vagy halott embereknek. Ennek nem tudom mennyi köze van a történethez, a lényeg, hogy a földet ellepik az élőholtak és egy speciális osztag parancsnokaként kell megmentenünk az emberiséget. Ami legelőször feltűnhet, és ezt később is fel fogom emlegetni, hogy a töltőképernyők iszonyatosan jól néznek ki. Nézzétek meg, hát bőven elmennek ezek háttérképnek is. A legelső pályán egy energiamező aktiválásához kell átirányítani az energiát háztömbről háztömbre, miközben az utcákat ellepik a zombik. Sajnos ezek nem azok a klasszikus értelembe vett húszabálók, mint a Romero filmekben, itt előszeretettel használnak eszközöket is, például késeket, meg kalapácsokat. Mondjuk az érdekes kérdés, hogy honnan van egy zombinak végtelen számú kalapácsa, amit folyamatosan felénk dobálhat, de mindegy, lépjünk túl rajta. Mi alapból egy pisztollyal kezdünk, amihez végtelen lőszerünk van, és kb. Ez az összes jó tulajdonsága. Rögtön az elején viszont felvetjük a játék első felének legtöbbször használt fegyvereit, az Uzit és a Shotgunt. A Shotgun amellett, hogy igen erős, tényleg ilyen bénán néz ki, még egy régi gameplay trailerben is láthatjátok, hogy ennek eredetileg is így le volt vágva a jobb széle. Az Uzi szintén nagyon hasznos, bár zabálja a lőszert, mint a kurva élet. A rajta lévő FOAD felirat sokak fantáziáját megmozgatta az idők során, nekem egyből a System of a Down jutott eszembe, de valószínűleg azt jelenteti, hogy fuck off and die. Itt még a zombikon kívül az automata lőtornyokra is figyelnünk kell, de hát nekünk is van segítségünk, hiszen itt vannak a társaink. Általában 3 vagy 4 katonát kapunk, akiknek a szintjét a menüben tudjuk beállítani. Meglepően hatékonyan bánnak el az ellenfelekkel, de konkrét parancsokat nem nagyon tudunk adni nekik. Annak ellenére, hogy cirka 3 perc után vagy lemaradnak tőlünk, vagy eltévednek, vagy meghalnak, szerintem nagyon kellemes addíció ez a játékba. Ekkoriban nem nagyon volt még csapatalapú FPS. Szintén jó, hogy vannak objektíváink is, így nem csak az a cél, hogy ölj meg mindenkit. Üdítő szín volt, hogy a rádión felettesünk folyamatosan beszél velünk, elmondja, ha éppen végeztünk a feladatainkkal és mehetünk haza. Commander, we have just received a message from an unknown source. I'll transmit it to you. Whatever you are, whatever you want, we don't care. Az viszont kicsit zavaróbb, hogy csak a töltőképernyőn láthatjuk a feladatokat, játék közben nincs egy listánk, ahol le van írva, hogy mit milyen sorrendben kell csináljunk. Egyetlen támpontunk a radarunk, amelyet az F2 gombbal tudunk aktiválni. Ezen láthatjuk csapattársainkat, az ellenfeleket, a felszedhető dolgokat és sárgával a céljainkat. A radar fejleszthető maximum 3 különböző nagyításban láthatjuk, azonban minél messzebbre látunk, annál inkább fogyasztja az energiát. Ez az életerő melletti rövid kék mérce az energia, amit fogyaszthat a radar, vagy pedig a sisaklámpánk. Hál' Istennek a készítők voltak annyira okosak, hogy adjanak nekünk egy lámpát, ha már tele van a játék sötét helyszínekkel. Az már másik kérdés, hogy a gombleírásnál konkrétan nincs ott se a sisaklámpa, se a radar, úgyhogy erre gyere rá magadtól, csak úgy, mint az F4-jel aktiválható virtuális fejre, ami az egérrel történő célzás jelenti. Hiába van radarunk, a játék egyik nagy negatívuma az, hogy iszonyatosan könnyű benne eltévedni. Erre a legjobb példa rögtön a második pálya, ahol egy bevásárlóközpont tetejéről indulva kell megkeresni és bekapcsolni a tartalékgenerátort, majd bezárni a főbejáratot, miközben az összes zombit elpusztítjuk. A bevásárlócenter raktáraiban meg annyi ugyanúgy kinéző helyszín, kapcsolók, amelyeket néha lövéssel kell aktiválni, de semmilyen infót nem kapunk arról, hogy aktiválásuk után mi a fene változott, és ismét mondom, hiába van radar, egy rendes térkép iszonyatosan elkelne. Jaj, de hát miket beszélek, van nekünk térképünk, tessék! Ugye milyen hasznos? Memorizáld már, légy oly kedves, mind a 3 emelet térképét, vagy print screen és nyomtassam ki magamnak? Agyrém, komolyan mondom. Az pedig már csak haba tortán, hogyha a radart és a lámpát egyszerre használod és használnod kell, baromi hamar le fog merülni az akkumulátor, és akkor ott találod magadat a sötétben, úgyhogy fingod nincs, hogy merre kell menjél. Amúgy a készítők iszonyat nagy Megadeth rajongók lehettek.
Megadett zenekar a két lesötétített óriás terepjárójával elhagyta a fesztivált, és nem fog fölépni. És tudod, milyen cateringet kértek? Hogy még avokádót, meg faszom tudja, milyen gyümölcsöt is kértek bele, bazd meg. És utána meg, bazd meg, elmentek haza. Hey, boss! Jaj, tényleg, hát új fegyverek. Nem nagyon szaroztak a pályakészítők, rögtön a második szinten 4 új fegyvert is találunk, ha ügyesek vagyunk. Az első az Inferno lángszóró, amely jobbnak hangzik, mint ami, szűk helyeken tömeg ellen még úgy elmegy. A második egy egylövetű plazmafegyver, amit lehet charge-olni, de nem úgy néz ki, hogy erősebbet lőne így. Kapunk még egy plazma shotgunt is, amely már inkább hasznos, de itt még felesleges használni, a játék második felében lesz csak igen nagy szerepe. A negyedik új fegyver egy rakétavető, amelyik barom jól néz ki és kurva jól használható. Adott fegyverekhez kaphatunk új modulokat is, amelyeket bekapcsolva vagy többet fog sebezni, vagy új funkciókat kap, például a rakétavető esetében hőkövetős rakétákat. Csak tartsd lenyomva a tűzgombot és magától becélozza azokat, akikből csak 20 szafatok maradnak. Apropó 20 szafatok, az ellenfelek halálanimációi igen jól sikerültek. Szétszakadnak, szétrobbannak, sőt az egyik zombit House of the Dead-szerűen lehet csonkolni addig, amíg csak járkáló lábak maradnak belőle. Öröm az ürömben, hogy igen kevés fajta ellenfél van a játékban, az első pályákon látott kb. 5 féle zombinál nem lesz sokkal több később sem. Viszont ez a kedvencem az összes közül, ez az elhanyagolt dagadt háziasszony zombi, lefogadom, ha hozzádobnál egy blikket vagy nőklapjára egyből hazamenne. Az objektívákra még visszatérve egy kicsit, a harmadik pálya egy igen nehéz, de ötletes kis küldetés. Egy Fido nevű robotot kell kísérnünk és védenünk, amíg pár töltőállomásból ki nem szívja az üzemanyagot. A zombik itt a kisebb problémánk, a még mindig működő lőtornyok viszont annál nagyobbak, ezeket jó előre ki kell iktatni, mert kb. 2 másodperc alatt felrobbantják a robotunkat, és akkor kezdhetjük előről a küldetést. A negyedik és ötödik küldetésben találkozunk először a zombi katonákkal, ezek ugyanolyanok, mint a társaink, csak éppen már meghaltak egyszer. A rakétavető moduljainak hála itt már nem akkora ellenfelek a lőtornyok, ahány modult szerzünk a rakétavetőhöz, annyi követő rakétát képes kilőni, ami egyrészt jól is néz ki, másrészt nagyon tud pusztítani. A hatodik küldetés az elmaradhatatlan csatornás pálya, ahol mutánsok fészkeit kell kiiktatnunk. Igen, az, hogy ez 100%-ban egy zombis játék, azt már a második küldetés végén temethetjük, mert már ott megjelennek ezek az alien-szerű darázslények, akik mondjuk nem kifejezetten erősek. Az egyik alapzombinak itt találhatjuk a beszürkült erősebb fajtáját, illetve egy... Hé, ez patkány? Patkány dobál rám a zombi? Jézusom! Te patkány! A legnagyobb ellenfél itt maga a pálya, mert aki itt nem téved el, az nem is játszik ezzel a játékkal. Még szerencsé, hogy itt is kapunk térképet. Nem, hát... és mindenek mellett ilyeneket állít eléd a játék. Látjátok azt a falatot velem szemben? Mi a furcsa benne? Ugye, hogy semmi, csak egy fal. Faszokat, hát ez egy lépcső, csak a grafika miatt nem látszik. Na, és ilyenekkel van tele a játék, és akkor keresek még titkos helyeket is. Na hát, köszönöm szépen, nem. A 8. küldetés nem kevésbé nehéz. Az elején megint egy Fido robotot kell kísérgetnünk, de ez egy kisebb modell, konkrétan ha közel megyek hozzá, csak akkor látom. A robotot el kell juttatnunk egy katonai bázis szerveréhez, hogy lecsekkolja, itt van-e a Ruhr Czarl nevű szuperfegyver, ami természetesen itt van, és nekünk kell majd megszereznünk. Na, ez a katonai bázis, ez szintén egy kész labirintus. Minden ugyanúgy néz ki, a radar meg a több szint miatt full használhatatlan. A játék zombis jellegét tovább erősítendő rakétavetős robotokkal is így gyűlik meg majd a bajunk. Ó igen, nagyon jó lesz. Nos, egy kicsit szerintem le kell, hogy nyugodjak most, mert már érzem, hogy fel fog cseszni ez az állandó eltévedés. Hogy milyen a többi pálya és milyen is ez a Ruhr Czarl vagy Ruhr Czarl fegyver, az a következő videóból fog csak kiderülni.